Következik Joseph Kozmától az Autumn Leaves őszi levele. Előadja Bocsár Mátyás tenor szaxofonon, zongorán közreműködik Peti Balázs, 5. B-osztályos tanuló. Hát köszönjük a Peti Balást, aki Almazova Natasa tanárnő növendéke, és Tóth Gábor növendéke is, mert hogy a Peti Balázsról röviden csak néhány szót mondanék, hogy ő két tanszakos, ugye, klasszikus is, meg a jazz tanszakot is, improvizációs tanszakot is végzi, és hát számos versenyen részt vett zongora szakon, és az országban is nagyon szép eredményekkel tért haza. És a Matyival most egy pár, az előző növendékhangversenyen, tehát a Natasának volt egy zongora növendékhangversenye, házi hangversenye, és akkor ott jött az ötlet, hogy a Matyi szintén vendégművészként eljátszották ott is ezt vagy Matyi egy ilyen szaxofon szóló darabot játszott, és akkor onnan jött az ötlet, hogy hát ezt össze lehetne hozni úgyhogy zongorával, úgyhogy most fogadják szeretettel, sőt, tessenek fülelni, mert egyéni kis szólók is lesznek. Úgyhogy hát ide érdemes eljutni erre a szintre, úgyhogy a kicsiknek ez amúgy is inspiráció, én úgy gondolom. Köszönjük. Parancsolj. Kellemes meglepetés.
reméljük, hogy lesz még folytatása ennek. Balázsnak köszönjük szépen a közreműködést. Gábor bácsinak is a segítséget a kíséretben, úgyhogy nagyon nagyszerű volt, köszönjük. És hát végül hallgassák meg George Gershwin, I Got Writing, Jerry Herman, Hello Dolly című dalát. Előadja Bocsár Mátyás tenorszaxofonon, Selv Ádám altszaxofonon és Császár András klarinéton. Köszönjük, hogy itt voltak velünk. Viszontlátásra! Csak egy pár szót a Matyiról meg az Ádámról. Hát ők is ekkora korukba kezdtek. És hát először a Matyiról ugye ő hány éve? 8 talán? Nem tudom. 9 évet klarinétozott, és szeptemberben úgy döntött, hogy akkor a szaxofont is kipróbálja, hát itt az eredménye. Úgyhogy ha valaki gyakorol, és valaki szeret zenélni, muzsikálni, akkor a csillagos ég a határ, én úgy gondolom. Ádámnál szintén, tehát Ádám is ilyen picurka volt, és hát fejünkre nőtt azért látjuk, de szakmailag is egyébként, tehát ő is több versenyen részt vett, ugyanúgy, mint a Matyi, mindketten ők is, és nagyon szép eredményekkel tértek haza. Regionális, megyei és országos versenyen is részt vettünk, úgyhogy reméljük, hogy még tovább lesz folytatása. Itt, amit most fújunk, ez a szaxofon együttesünk néhány repertoárjából kiragadtunk egy kis részletet, mert hogy készülünk, és meg is ragadom az alkalmat, hogy június 21-én szeretettel várunk mindenkit a Kaptárba, tanévzáró, és akkor utána a szaxofon együttessel szeretnénk egy néhány számot, hát egy olyan félórás, rövid órás műsort adni, és reméljük, hogy mindenkinek tetszeni fog, úgyhogy arra kérem önöket, hogy próbálják híresztelni, és tessenek eljönni a koncertünkre. De nekünk is jobb játszani úgy, hogyha telt ház van. Köszönjük szépen. És köszönöm szépen mindenkinek, hogy eljött, és a türelmet, úgyhogy... Nem, 26-os, ugye? 26. Jó. Hangolásról csináljuk.